régi új témák. Idén először ülésezett a közgyűlés. Nem fogott fegyvert, mégis hőssé vált. Filmvásznon Desmond Doss története. A jövő biztonsága. Oktatási programot készít a kormányhivatal és a médiacentrum. Jó estét kívánok! Önök a 7.tv híradóját látják. Horváth Szabolcs vagyok. Új év, régi új témák. 2017 első ülését tartotta ma a Békéscsabai Képviselőtestület. Nyilvános ülésen több mint 30 napirendről határoztak a városatyák, illetve zárt ülésen döntenek többek között arról, ki kapja a Békéscsaba díszpolgára, a Békéscsabáért és a békéscsabai életműdíj kitüntetéseket. 2017 első ülését tartotta a Békéscsabai Képviselőtestület csütörtökön. Napi rendelőt Szarvas Péter polgármester újévi köszöntővel kezdte a közgyűlést, majd kifejezte részvétét a múlt pénteken történt veronai buszbaleset áldozatai és hozzátartozói iránt. A testület egy perces néma főhajtással adózott a baleset áldozatainak emléke előtt. A polgármester javasolta, hogy amennyiben kiderül, hogy van békéscsabai áldozata a szerencsétlenségnek, akkor az önkormányzat ajánlja fel a segítségét. Fülöp Csaba jelezte, hogy nem szerepel a 2017-es költségvetés első olvasata a kiküldött előterjesztések között. Szarvas Péter tájékoztatta a grémiumot arról, hogy nem kötelező az első olvasatról tanácskozni. Hozzátette, a 2016. decemberében megtárgyalt költségvetési koncepció alapján az előkészítési munka már zajlik. Amennyiben összeáll a dokumentum, megküldik az összefoglalót a képviselőknek, hogy az esetleges módosító javaslatokat mi hamarabb meg tudják tenni. A napirendi pontok között szerepelt több telephelyként hasznosítható önkormányzati ingatlan értékesítése. A két 25 millió forintot meghaladó értékű telek esetében a nemzeti vagyonról szóló törvény értelmében a város ezeket köteles versenyeztetés útján nyilvános árverésen értékesíteni. Egy esetben pedig a területet pályázat útján adja el. Az önkormányzat az előterjesztés elfogadásával határoz arról, hogy a Modern Városok program forrásából épülő multifunkcionális sportközponthoz tartozó beruházások üzemeltetését és hasznosítását a többi sportcélú ingatlanokhoz hasonlóan a Békéscsaba vagyonkezelő ZRT végezze. A sportcsarnokkal kapcsolatos napirendi pont nagy vitát keltett. Az előterjesztés kapcsán felmerült, hogy készüljön terv az Árpád-fürdő felújítására. Az önkormányzat és a Békés megyei kormányhivatal békéscsabai járási foglalkoztatási paktum kapcsán elfogadták a járási foglalkoztatási stratégiát. A programban több mint 1 milliárd forintot fordítanak arra, hogy a hátrányos helyzetű munkanélkülieket álláshoz segítsék. A békéscsabai felsőoktatás ügye is ismét napirendre került. A téma nagy vitát generált, de abban minden képviselő egyetértett, hogy gyors és hathatós megoldást kell találni az ügyben. A Modern Városok program keretében egy munkacsoportot is létrehoztak a szakminisztériumok bevonásával, annak érdekében, hogy megmaradjon a városban a felsőoktatási intézmény. A közgyűlés mai döntése értelmében változott a város sporttámogatási rendszere. A módosítás lehetőséget biztosít a legmagasabb szintű sportolói munka elismerésére egy objektív rendszer alapján. Az azonos osztályban szereplő klubok azonos támogatást kapnak. Egyéni sportágaknál a sportbizottság pontérték táblázat alapján határoz. Egy évben maximum 10 élsportoló kaphat támogatást, akik közül legalább egynek parasportolónak kell lennie. A közgyűlés lapzártáig nem fejeződött be, a további részletekről péntek esti híradókban számolunk be. Jégpáncél van Békéscsaba több utcáján is. Többször is havazott már az idei téren, és azóta nem nagyon enyhült az idő. A tartós mínuszfokokban igazi jégpáncél alakult ki, azokon az utakon, ahol korábban nem gondoskodtak a felületek síkosságmentesítéséről. Az utakról sok esetben a megolvadt hó nem tudott hová elfolyni, a megfagyott föld pedig nem tudta magába szívni azt, így több helyen jégbordák alakultak ki. A város gyűjtő utcáinak hó- és síkosságmentesítése, közel 200 utca tisztántartása, összesen 615 ezer négyzetméternyi területen a TAPPE feladata. A KFT a várossal kötött szerződés alapján a ráeső részeken elvégezte a munkát. A TAPPE KFT a szerződésében vállalt síkosságmentesítési feladatokat elvégezte a megrendelő folyamatos ellenőrzése mellett. A megrendelő képviselő részéről észrevétel a realizált munkával kapcsolatban nem érkezett, síkosságot nem jeleztek irányunkban. Az említett 200 utca Békéscsaba útjainak mintegy 40%-a. Ide tartoznak a tömegközlekedési útvonalak, valamint a gyűjtő utcák.
A fennmaradó 60% esetében nem alkalmaz sikosságmentesítést a város, rendkívüli esetben 6-15 cm-nél nagyobb hó hullik, a polgármester elrendelheti a hótúrását, ezeken a területeken sikosságmentesítés nem történik. Tudtuk meg Maxin Andrástól, a közterület felügyelet csoport vezetőjétől. A lakóházak előtti területek tisztántartása pedig a tulajdonosok feladata. A ingatlanok előtti járdaszakaszok hó- és sikosságmentesítése a ingatlan tulajdonosi kötelezettség. Itt ugye megállapodás kérdés, hogy az üzlet is található az ingatlan alatt, akkor hogyan állapodnak meg, hogy ki végzi a hó- és sikosságmentesítést. De elsősorban a ingatlan tulajdonosra hárul ez a kötelezettség. Itt el szeretném mondani, hogy nem is a büntetés a legnagyobb gond ezeknél, hanem hogyha bekövetkezik egy baleset, a kártérítési felelősség azt az ingatlan tulajdonos terheli. Az időjárás előrejelzés szerint az elkövetkező napokban még nem várható enyhülés, így az érintett szakaszokon továbbra is óvatosan kell közlekedni. Évente 500 nő életét lehetne megmenteni a rendszeres méhnyakrák szűréssel Magyarországon. Erre is a megelőző védőoltás fontosságára hívja fel figyelmet a 11. Európai Méhnyakrák Megelőzési Hét. Békés Csabán a Védőnői Szolgálat csatlakozott a Májva Virág Alapítvány országos kampányához. Ma már a legnagyobb részben rajtunk múlik, hogy megelőzzük a méhnyakrákot. Egy 10 perces nőgyógyászati vizsgálaton múlhat az életünk. Erre hívja fel a figyelmet a 11. Európai Méhnyakrák Megelőzési Hét. A helyi védőnői szolgálat is csatlakozott a programhoz, és figyelemfelhívó eseményt szervezett szerdán a Csaba Centerbe. A rendezvényen beszélgetni lehetett többek között olyan nőkkel, akik érintettek a betegség kapcsán. Azért tartom nagyon fontosnak, mert érintett vagyok én is a dologban, és azt gondolom, hogyha nekem is akkor felhívta volna valaki a figyelmem, amikor nem hívta fel, akkor nem mentem volna keresztül azon, amin keresztül mentem, és nagyon-nagyon fontos az, hogy jó példával előjárjuk, és igenis a hölgyek, meg a hozzátartozók is odafigyeljenek arra, hogy bizony el kell menni szűrésre. A méhnyakrák nem öröklődik, kialakulásáért a humán papillomavírus, azaz a HPV fertőzés tartós fennállása felelős. A vírus ellen, amely a megbetegedések több mint 99%-át okozza, már van hatásos védőoltás. Egyre jobban elfogadják és egyre inkább igénylik ezt az oltást, akár a szülőket tekintjük, akár a fiatalokat, mert most olyan 70-80% közötti az az arány, akik 7. osztályos korban felvették ezt a védőoltást. Természetesen a védőoltás mellett szükség van a rendszeres szűrővizsgálatokra, ugyanis a HPV fertőzés tartós fennállása esetén általában rák megelőző állapot alakul ki. Ezt a szűrés leggyakrabban már képes kimutatni. Ennek ellenére az országos adatok alapján a nők csupán 50%-a jár rendszeres méhnyakrák szűrésre, pedig már országos programot is indította. Mert ez egy ingyenes, ide nem kell beutalni. Az Országos Tisztifőorvosi Hivatal minden olyan egészséges nőt behív 3 évente egy ingyenes kenetvételre, akik nem voltak idáig szűrésen. Pont a méhnyakrák egy olyan betegség, akinél, ha pozitív eredménye is van a szűrésnek, jól kezelhető, az életminőséget vissza lehet állítani, tehát ebben a betegségben nem kellene se meghalni, se pedig megbetegedni, mert ez megelőzhető lenne. A méhnyakrák az emlőrák után a második leggyakoribb rosszindulatú daganat a 45 éven aluli nők körében Európában és Magyarországon is. Leggyakrabban 35 és 60 éves kor között fordul elő, de egyre növekszik a fiatal, 30 éves kor alatti betegek aránya. Évente 1500 új megbetegedés történik, és közel 500 nő hal meg ebben a jó eséllyel gyógyítható megbetegedésben Magyarországon. A Jövő Biztonsága címmel oktatási programot készít a Békés megyei kormányhivatal és a Békés Csabai Médiacentrum Kft. A kezdeményezés célja, hogy a középiskolás fiatalok tisztában legyenek a társadalom biztosítást és a szociális biztonságot érintő kérdésekkel. Az akció első állomásaként egy TB Totón tesztelhették tudásukat a közgédiákjai. Egyik-másik kérdés okozott némi fejtörést a diákoknak, pedig a kissé talán rendhagyó teszten mindannyiunkat érintő hétköznapi helyzetekre kellett választ adniuk.
Ezek alapvető szükségletek, hogy mindenki tudja, tisztában legyen azzal, hogy is kéne munkát vállalnia. Szerencsére, mivel olyan középiskolában vagyunk, ahol ilyen típusú oktatásban veszünk részt, ezért a kérdések nagy részével már úgy nagyjából tisztában voltam. Ennek ellenére a helyes válaszok aránya egy kicsi alulmúlta a szervezők várakozásait. Ebből látszódik, hogy nagyon fontos szerepe van annak, hogy ezeket az ismereteket terjesszük, hiszen itt alapvetően egyszerű kérdéseket tettek fel, vagy tettünk fel, milyen feladatuk van, hogyha diákmunkát kell vállalni, hogyan működik a kórházi ellátás, milyen lehetőségeik és milyen jogaik vannak, és ezekkel nincsenek teljes egészében tisztában, így fontos az, hogy ezeket a kérdéseket helyre tegyük. A kormányhivatal munkatársa szerint nem jelenik meg kellő súllyal az oktatásban a társadalombiztosítás szerepe, pedig ezek a kérdések a diákokat is egyre inkább érintik már ebben az életkorban. Nők már ott állnak a munka kezdetén, hiszen hamarosan kilépnek az iskola kapujából, bár ugye nagyon sokan innen tovább fognak tanulni, viszont iskolai tanulmányok mellett is munkát fognak végezni, és hát tisztába kell lennünk azzal, hogy miért fontos, hogy bejelentse őket a munkaadó, miért fontos az, hogy a tényleges valós jövedelmet megkapják. Ezeket az információkat szeretnénk eljuttatni minden középiskolába Békés megyébe. Ezt a célt szolgálja az az együttműködés, amelyben a 7.tv egy filmet készít. Ebben a békéscsabai Széchenyi István közgazdasági szakgimnázium végzős osztályának rendhagyó osztályfőnöki urája mellett híres Békés megyei sportolók, valamint közéleti személyiségek is szerepet vállalnak. A filmet ezt követően a megye összes középiskolai végzős osztályának eljuttatják. A szakemberek szándéka szerint a program nem csak a jövő nemzedékének szól, a szülők, felnőttek számára is hasznos információkat nyújt majd. A gyulai almási kastély felújítás előtt és az azt követő állapotát is bemutatják Bagyinszky Zoltán fotói, amikből kiállítás nyílt a Békés megyei kormányhivatalban. A gyulai fotográfus több éven át készített képeket az épületről, kamerájával egyszerre láthatja a múltat és a jelent. A Történelem Művészet Újjászületés című tárlattal a szervezők a Magyar Kultúra Napja programjához kapcsolódtak. Ilyen volt, ilyen lett. Több olyan fotót is készített a művész, ahol a technika segítségével egyetlen képben láthatjuk a kastély régi és új állapotát. A kiállítás ezt az átalakulást hivatott bemutatni. Az almási kastély egy olyan csodálatos metamorfózison ment keresztül, amelynek eredményeként egy olyan látogatóközpont jött létre, amely bátran állíthatjuk az országban egyedülálló, és ezt szeretnénk most itt a békéscsabai érdeklődő közönségnek is bemutatni. A beruházásért felelős alpolgármester megnyitó beszédében úgy fogalmazott, a velünk élő épített örökség is a kultúra része. Nem véletlen a három szó, a kiállítás címe, történelem, művészet, újjászületés. Ha valaki volt már az almási kastélyban, és nagyon bízott benne, hogy egyre többen, aki még nem, annak remélem, hogy lesz hamarosan módja és alkalma megtekinteni, az valóban látja, és a fotók is arról tesznek tanúbizonságot, hogy bizony egy velünk élő történelem az, ami újjászületett. A művész elmondta, az elmúlt közel 4 évben vagy 100-szor is járt a kastélynál fotózni. Hozzátette, ennek célja a marketing mellett a kulturális misszió is volt. Mint pedagógus, népművelő talán egy kicsit segíteni szeretnék, népszerűsíteni, bemutatni, picit talán nevelni, oktatni, megmutatni a fiataloknak, az idősebbeknek, hogy ez az ország valóban nagyon gazdag. A kiállítás 3 hétig látható a kormányhivatal aulájában, utána vándorútra kell Magyarország számos településén és a Partiumba is. Bár megtagadta a fegyveres szolgálatot 1945-ben, mégis Amerika legmagasabb katonai elismerésével a kongresszusi becsület érdemrenddel tüntették ki Desmond Doss tizedest. A harcmezőn sebesült bajtársai életét vallásos meggyőződésből mentő Sanitates történetéről film készült, amire a hetednapi adventista egyház hívta fel a figyelmet. Private Doss, you are free to run into the hellfire of battle without a single weapon to protect yourself.
A második világháború egyik legvéresebb ütközetét a japán elleni okinavai támadás mutatja be Mel Gibson legújabb filmje, amiben egy fegyver nélküli katona a sajátját kockáztatva közel 100 katona életét menti meg. Desmond Doss adventista vallású volt, akinek története és hitbeli elkötelezettsége még ma is megdöbbentő és elgondolkodtató. Ez egy szemléletformáló film. Ha olyan értéket mer felvállalni, ami nem biztos, hogy népszerű. Nevezetesen, hogy háborúban vagy erőszakos körülmények között valaki, akár önmagát kiszolgáltatva is merjen szelíd, erőszakmentes lenni. Másrészt pedig egy hívő embernek egy emberfeletti teljesítményéről szól a történet, ami, ahogy ő gondolta, nem is az ő teljesítménye volt. A film népszerűsítésében világszerte így Magyarországon is közreműködik a hetednapi adventista egyház. A történet ugyanis a háború borzalmainak bemutatásával mégis olyan üzenetet fogalmaz meg, ami a felekezet nézeteit közvetíti. A brutalitás ellenére, ami a filmnek szükségszerű vele járója, hiszen a háború egyik legvéresebb helyszínét mutatja be, annak ellenére az üzenete az épp az ellenkezője. Tehát, hogy egy ember, aki nem akar megölni másokat, akkor sem, hogyha a felettesei erre parancsolják. A filmet három kategóriában is jelölték Golden Globe-díjra. A vetítést Békés Csabán egy héttel meghosszabbították, így február 1-ig még biztosan látható lesz a vásznon a fegyvertelen katona története. Please, Lord, help me get one more. Help me get one more. Sporttörténelmi mérkőzést játszott a BRSS szerda este. A csabai lányok a második számú európai kupasorozatban a szerb Stara Pazova együttesével csaptak össze. A Viharsarki gárda az első meccsen idegenben 3-1-re diadalmaskodott, és hazai pályán a legjobb 16 közé jutásért harcolt. A csabaiak pillanatok alatt elhúztak 4-0-ra. A szerbek csak ezután szerezték meg első pontjukat, akik sok hibával kezdték az összecsapást. A második technikainál, Sós megoldásánál már 16-8-ra vezetett a BRS-e. A második játékot a vendégek kezdték jobban, de 1-4-nél újra a hazai kapitány lépett elő, majd pillanatok alatt egalizált a Viharsarki gárda. Az első kisebb hazai hullámvölgyet kihasználva a szerb bajnokság listavezetője 8-5-tel fordult az első kötelező szünetben. Később a szerbek is elbizonytalanodtak egy kissé, de Bodnár elrontott center akciója után 13-16-ra állt az eredményjelző. Villámrajtot vett a szurkolói révén hajtott hazai hölgykoszorú, amely 5-0-val nyitott a harmadik felvonásban. A csabai szervák és blokkok újra az első szettet idézték, így megérdemelt volt a 10 pontos hazai előny. Nem ünnepelt sokáig a magyar bajnok, és 8-1-jel újra sokkolta a szerb gárdát. A vendégek -9-nél becsületből időt kértek, és a kicsit kiengedő csabaiak mellett 19-nél egyenlítettek. Kiélezett hajrá vette kezdetét, felváltva estek a pontok, majd a második játszmalabdát beütve újra egalizálta már kieső Jedicó. A döntőszedben előbb a szerb rivális hibázott, majd tálas sűjesztette egy ázt, így 1-4-jel nyitott a BRS-e. Szakmári törte meg végleg az ellenfelet. A 4 meccslabdából az elsőt elütötték a vendégek, így nem csak továbbjutás, hanem kettős győzelem született a végén. Én nagyon jól ismerem a Jedinstvo csapatot, úgyhogy tudom az edzőt, tudom a fizionómiát, tudom, hogy milyen munka zajlik a háttérbe, és tudtam is igenis, hogy még az első meccs előtt, hogy nem dől el semmi se egy meccsbe, az első meccsbe. A játékosok közül volt, aki nem számított a sima győzelemre, próbáltak nagyon odafigyelni arra, amit az edző kért. Nagyon próbáltunk koncentrálni és minden utasítást betartani, amit már edzésen és korábban elhangzottak, úgyhogy ezekre próbáltunk figyelni, hogy tényleg minden játékos a saját dolgát csinálja. Az első szett az úgy nagyon, tényleg mindent beleadtunk, a másodikban volt egy kis hullámvegy, természetesen váltott az ellenfél, észrevette, hogy nem tudja azokat a taktikai dolgokat megcsinálni, amit szeretett volna ellenünk, hiszen mi is nekünk is volt taktikánk, és ugye bejöttek, ugye bejött a második szedben, hogy elkezdték ezeket a pörgetéseket, a blokkautokat, megpróbálták, eléggé összejött nekük, sajnos későn zárkóztunk fel, de a harmadik szed a miénk volt. A BRS-e a nyolcad döntőben Lili Omritával felálló francia együttessel találkozik. A híradó véget ért, ha a továbbiakban is szeretnének friss hírekkel, cikkekkel, magazinműsorokkal találkozni, látogassanak fel az oldalunkra, a behir.hu-ra.
Köszönöm figyelmüket, további kellemes estét kívánok. Viszontlátásra!